napon örökké fogunk élni. Egyszer csak kapható lesz a boltban. Vagy, mint a Karácsonyi Erzsébet utalványt kihozza a postás. E-mailben küldik el. Vagy, mint egy vírus. Egyszer csak elterjed, ki se tudjuk védeni. Mindenki megkapja. Majdnem mindenki. Mert lesznek olyanok, akik olyan vírust gyártanak anyagi előnyök reményében, hogy mégse kapjuk meg. Vagy bevezetik a tőzsdére, és lehet belőle venni. Már megint a zsidók járnak jól. Lehet rá licitálni. Nem mindenhol lesz drága. Örök élet Hawaii $100, örök élet Myanmarban 65. Vagy mint az autóra, vehetsz magadra plusz 2 év garanciát. Nem kell egyben kifizetned mind az örökkét. Myanmarban spórolsz. Aztán átköltözöl Hawaii-ra 100-ért. És bármikor abba hagyhatod. Ha akarsz, meg lehet halni. Vagy csak pihenni. Ha úgy érzed, hogy aludnál egyet, befizetsz 1-2 év hibernálást. És nem is kell előre megmondanod, hogy melyik napon ébresztenek fel naptár szerint. Csak ha valami jó műsor megy a Földön, na, akkor ébresztenek. Mintha egy tévé volnál. De az addigra elavult lesz. Mondjuk, ha jégkorszak lesz. Teljesen fölösleges kiolvasztani a jégkockából. Egy napon nyugdíjba vonulok. Úgy értem, hogy elmegyek a nyugdíj folyósítóba, de ott engem fognak folyósítani, és aztán összeráznak így, mint egy koktélt. És már mehetsz is vissza dolgozni.
hasznos tagja leszek a társadalomnak. Nekem ez fontos. És aki meg nem fontos, az nem mehet nyugdíjba. A, Vagyis nem csinálnak belőle koktélt. a munkaerő közvetítőt koktélbárnak hívják majd, ahová a HR-esek járnak csapatépítőre. Olyan leszünk, mint egy dolgos hangyaboly, vagy mint egy mékas, ahol persze télre kizárják a heréket. Aki nem dolgozik, ne is legyék. Ikes ige lesz az örök élés. Egy napon mindenki fiatal lesz. Úgy fogunk kinézni, mint Barbie és Ken. Csupa mosoly és derű. Még a fogsorunk is rózsaszínűen fog csillogni. A Tinderről pedig el fog tűnni, hogy hány éves vagy, meg hogy milyen korú partnert szeretnél. Ennél sokkal fontosabb dolgok fognak dönteni. Igen, mint például, hogy mi a kedvenc könyved, sütid, kölnid. Vagy mit csinálnál aznap, ha tudnád, hogy az volna életed utolsó napja? De az is lehet úgy végrendelkezni, hogy minden menjen tovább. Hogy felrocsoljanak. Mintha csak elájultál volna az élet vizével. Vagy beveszel vele egy tablettát, amitől rendbe jössz újabb 340 évre.
There's nothing I'd change if I could. The tears and the laughter are things that we share. Your hand in mine makes old times good. You are the rose of my heart. You are the love of my life. Flowers not fading or falling apart. You're my harbor in life's restless storm. Rose of my heart. You are the rose of my heart. Egy napon majd mindenkinek el kell mennie újraélesztésre. Olyan lesz, mint a katonai sorozás. Megkapod a behívódat, és jelentkezni kell a bizottság előtt. De lesznek olyanok, akik persze úgy csinálnak, mint a herben. Inkább elégetik a behívójukat a híd alatt. És mivel ők halandók maradnak, a velük töltött idő nagyon értékes lesz a többiek számára, akik örökké élnek. De persze ez még attól illegális marad. Úgyhogy az ilyen emberek birtoklása, illetve használata az olyan lesz, mint valamilyen drága drog. Csak a tehetősek engedhetik meg maguknak. Vagy vadászni fognak rájuk. És kitömik őket. Egy napon nem lesz többet olyan, hogy nap. Sőt, naptár sem, hiszen örökké élünk. Teljesen fölösleges lenne így felaprózni magunkat. Sokkal célszerűbb lenne, ha az időt a születésnapunk, vagy mondjuk a karácsony tagolná. És akkor a tavaitól az ideig volna egy nap. És minden nap kapnánk ajándékot. Vagy minden nap lenne meglepetésparti. Napilapok azért volnának, mert hogy megírják, hogy hol történt földrengés, cunami, öngyilkos merénylet, mert azokat, akik nagyon felrobbannak, egészen kicsi darabokra, azokat azért nem lehetne összevarni. Nem is volna rá igény. Mert ahogy ma új lenyomatot vesznek, akkor majd mindenkinek születéskor a teljes DNS-éből mintát vesznek, és abból bármikor újra lehet növeszteni. Az meg direkt jó, ha egy ilyen robbantgatós őrültnek valami más mánia kerül a fejébe. Ezeknek az iszlamistáknak semmi más nem kerül a fejükbe, mint a dzsihád, keresztényeknek a keresztes háború. Ezek a buddhisták, ezek meg csak elmeditálgatnak, és közben ezt az egész disznóságot tétlenül nézik.
Самолет летит, мотор работает, а мой миленький сидит, картошку лопает. Самолет летит, мотор работает, а мой миленький сидит, картошку лопает. Эй, сыпа, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Эх, сыпа, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. А я чай пила, да самовара не чала, всю посуду перепила, на кухарничала. А я чай пила, да самовара не чала, всю посуду перепила, на кухарничала. Эх, сыпа, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Эх, сып, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Сидит детка на печи, да точит осики, дал портяночки свои перешить на тросики. Сидит детка на печи, а точит осики, дал портяночки свои перешить на тросики. Эх, сып, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Эх, сып, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Я не мамина, я не папина, я на улице росла, меня курица снесла. Я да не мамина, эй, да я не папина, я на улице росла, меня курица снесла. Сыпай, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Сыпай, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Самолет летит, мотор работает, а мой миленький сидит, картошку лопает. Самолет летит, мотор работает, а мой миленький сидит, картошку лопает. Эх, сып, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Эх, сып, Семен, да подсыпай, Семен, да у тебя ли, Семен, даю как дождь, Семен. Egy napon majd senki nem fog többet szülni. Nem is lesz hely. De fognak szülni. Néhányan. Terápiás céllal. Olyan lesz, mint a lépőid kúra, a paleoli diéta, vagy valamilyen ezoterikus wellness. Transformáld át önmagad, éld át az ősi természetet. Transformáld át magadban a teremtő géniuszt. Vagy olyan lesz, mint a tetoválás, vagy a piercing, vagy a főcimpatágítás. Mert azért az mégiscsak eléggé tud fájni. A bébiket viszont nem kell majd fölnevelni. Illetve nem annak, aki megszülte, hanem aki kedvet érez ehhez. A család úgyis majd egy kicsit átalakul. Olyanok leszünk, mint a madarak. Fészket raknak, tojnak, fiókákat etetnek, aztán lakást felújítanak, megint tojnak, és megint jönnek majd a fiókák. Persze, mindig csak ikrek vannak. Náluk olyan nincs, hogy az öcsém, a nővérem, meg az apukám előző házasságából van még 3 másik féltestvérem. A gyerekek aztán úgyis felnőnek, és leszarnak minket.
Eddig legalább a temetésünkön láttuk őket. Mi amor no tiene esperanza, Olyan lesz élni, mint most, aunque te mikor esperará. tömegközlekedünk egy nagyvárosban. Megnézzük az útvonal tervezőben, hogy hány testből testbe való átszállással juthatunk el legkényelmesebben A galaxisból B-be. Persze, divat mindig lesz. Meg divatmajmok is. Meg olyanok is, akik majd szarnak erre az egészre. Azért az fontos lesz, hogy hogy nézel ki, milyen tested van, milyen a bőrszíned, és hogy az hogyan passzol az éppen felkapott divatház őszi kollekciójához. Ráncosnak lenni olyan lesz, mint most, ha valakinek gyűrött a ruhája, vagy vasalatlan az inge. Meg lesznek a pánkok is, akiknek majd tüntetőleg kilóg a pacemakerre. Koponyájukból hatalmas, tarajszerű áramkörök állnak az égnek, szemöldök piercingként pedig szilványi ódivatú mozgásérzékelőt viselnek, ami majd ideje korán felnyitja a szemüket. Mi abogado trabaja para que tú puedas descansar. Así que fe, amor, no necesita esperanza. Ven, amor, aquí. Egy napon majd nagyon kedvező feltételekkel lehet hitelhez jutni. Persze csak lakossági ügyfeleknek. Hosszú futamidő, alacsony kamatok, Zéro kockázat, mert amíg vissza nem fizeted, úgyis újra töltenek. az adósságod lesz az életbiztosítás. Ezek a bankok meg a biztosítók már úgyis kézenfogva járnak. Remélhetőleg nem lesz nagyon drága ez az újratöltés, mert ha a bank leírja a rossz adósságállományát, Akkor minket egyszerűen veszteségként lekönyvelnek. Egy napon nem lesz többet olyan, hogy öröklés. még a tulajdonságainkat sem öröklik majd, nehogy továbbadódjanak a betegségek. De a családi ezüstöt se kapják meg. Az apai házról nem is beszélve. Vagy át kell, hogy írják a törvénykönyvet. Egy okkal több, hogy senki ne csináljon gyereket. De akiket megcsinálnak, eleinte azok mégsem járhatnak az utcán. Akkor építeni kell. De az marha sok új ház, és különben is, miért ők kapják az újat. Azért, mert fiatalabbak. Én végig dolgoztam az egész életemet. Jó, de mégsem büntetheted őket azért, mert te elfelejtettél meghalni.
safely in. Lift me like an olive branch, be my homeward dove, and dance me to the end of love. Yeah, dance me to the end of love. Let me see your beauty when the witnesses are gone. Let me feel you moving like they do in Babylon. Show me slowly what I only know the limits of, and dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Dance me to the wedding now. Dance me on and on. Dance me very tenderly and dance me very long. We're both of us beneath our love, both of us above. And dance me to the end of love. Yeah, dance me to the end of love. Dance me to the children who are asking to be born. Dance me through the curtains that our kisses have outworn. Raise a tent of shelter now, though every thread is torn. And dance me to the end of love. Dance me to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Touch me with your naked hand, touch me with your glove. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Egy napon majd megjelenik az életbiztosítás. De nem az a fajta, amelyik kisegíti az átmeneti pénzzavarból közeli hozzátartozóinkat, hanem az, amikor halálom esetén egy nagyobb összeg üti az én markomat. Ez az összeg fedezi majd az őssejtből való újratenyésztés borsos költségeit. Tudattartalmaim lementését, tárolását és a töredékes fájloktól való megtisztítását, valamint az optimalizált méretű adatbázis visszatöltését a klónom biológiai merevlemezére. Ez a módozat végre valóban az ügyfél életét biztosítja. És némi felárért még egy csekély
újrakezdési támogatási tőke alapot is tartalmaz arra az esetre, ha az örökösökkel való per elhúzódna és nem férnél hozzá a vagyonodhoz. De az is lehet, hogy az életbiztosítás kedvezményezettje a közeli hozzátartozó lesz. Aki dönthet, hogy a biztosítási keretösszegből az elhunyt neogenezisét finanszírozza, vagy szabadon felhasználja azt, például a megörökölt lakás felújítására. Egy napon majd kijönnek a kínaiak, a nagy tömegben gyártott, olcsó, de minőségben sajnos csak másodosztályú emberi alkatrészekkel.
Lombikban nevelt, márkajelzés nélküli, utángyártott szervekkel, amelyek majd kompatibilisek lesznek minden vércsoporttal és rasszal. De valahogy ezekről mindenki tudni fogja, hogy nem az igaziak. Noha egy-két szezont kibírnak, például, ha szerencsénk van, egy szív például tökéletesen alkalmas lesz kisebb családi kirándulásokhoz, de ha valaki magasabb szinten kezd sportolni, annak érdemes beszerezni egy személyre szólóan neki gyártott pumpát, különben nem számíthat komolyabb eredményekre. A prémium minőségű szervgyárak pedig megjelennek szponzorként a rangosabb sportversenyeken. Az élsportolók tetoválásainak a helyét az ő márkajelzéseik veszik át. Lehet, hogy mint az ókori olimpiákon, ismét visszatér majd a meztelenség. Igaz, a sportolók bőre úgy fog körülbelül kinézni, mint egy autóversenyző kezes-lábas overája tele színes logókkal. Teljesen eltűnik majd a szemérmesség. Nem lesz a testünk olyan értelemben a miénk, mint amikor még benne és vele születtünk, növekedtünk. És mikor elhagytuk, nem volt hova lépni. Egy napon, majd népszavazáson dönthetünk arról, hogy általánosan bevezessék-e az életet fenntartó, azt megújító kezelés. A kérdés, melyről szavazni kell, pontosan így fog hangzani. Egyetért ön azzal, hogy a tudomány és technológia mindenkori legmagasabb fejlettségi szintje által lehetővé tett életmentő, az életet fenntartó, az élet meghosszabbítását lehetővé tevő eljárások alkalmazása, illetve az ehhez való hozzáférés az általános emberi jogok része. mely tehát mindenkit megillet, Az erre épülő protokoll kötelező alkalmazása ezért a hippokratészi eskü részét kell képezze. ha pedig a többség úgy dönt, hogy nem, akkor ezek a szolgáltatások szabad piacon értékesíthetőek. Vagy ennek a kérdésnek az eldöntését tekintettel a vallási, kulturális és etnikai diverzitásra, egyben a szélesebb körű választói érdekképviselet érdekében az egyházakra bízzák. Vagy pedig, mivel ezt a költséges eljárást a társadalombiztosítás úgysem tudná kifizetni, ezért egyszerűen rábízzák a munkáltatóra, hogy akire és ameddig igényt tartanak a munkahelyén, hát annak megvan oldva a karbantartása, melyet az üzemorvos végez. Időnként pedig selejtezést tartanak. Ez észszerűen szabályozná egyszerre a munkaerőpiacot és a föld népesedését is. Egyben kiváló evolúciós szabályozóként működne. Eltűnének a társadalomból a munkakerülő motiválatlan parazita elemek.
Egy napon igent mondunk, boldogító igent az oltárnál, és örök hűséget fogadunk. És nyomban elfog a jeges rémület, mert ugyan ki az, akivel örökké, de tényleg örökké szeretnénk együtt élni. Vagy úgy fognak házasodni az ifjú párok, ahogyan élelmiszert vásárolunk. Az áruk kifizetésével gyakorlatilag aláírunk egy egyezményt, hogy záros határidőn belül elfogyasztjuk a kaját, különben mehet a kukába. Az anyakönyvvezető manapság eléggé formális szerepe óriásira nő majd. Ő fogja eldönteni ugyanis, és megbecsülni, hogy mennyire időre köti meg a házasságot. Aztán ha téved, persze lehet újra kötni. De az is lehet, hogy erről maguk a házasulandók döntenek. A házassági szerződések gyakorlatilag albérletet váltanak egymásra határozott időre, mely opcionálisan meghosszabbítható. Egy napon az élet, ahogy megszoktuk, ebbe a testbe bújva, szórakoztató ipari szolgáltatás lesz. Persze, lesznek a klónok is, akiket adott időre, előre meghatározott feladatokra hoznak létre, és csak az ehhez szükséges információval törtik fel az agyukat. A Föld élelmiszer ellátásával már régóta gondok vannak. Úgyhogy ha ezzel a meghatározott feladattal készen vannak, ki is vonják őket a forgalomból. De az, hogy mászkálhatsz a földön, a testedben is azt csinálsz, amit akarsz, és közben össze-vissza zabálsz, vagy táncolhatsz, vagy éppen hegyet mászol, ez eléggé költséges szórakozás. Az energiaforrásokkal való eléggé pazarló bánásmód. Nem is lehet sokáig bírni különben. Az ember belefárad. Olyan, mint a Dodgem. Valaki ül melletted és sikít a füledbe, közben kapkodod a kormányt, de így is folyton beléd jönnek. Tiszta szerencse, hogy aztán végre megszólal az a... És vége lesz.